More than 1,000 years ago, the Hungarian people and their domestic animals crossed lands like this on their way from Asia to the Carpathian Basin. This is where the last stretch of the Eurasian steppes can be found, and this special habitat still exists. For example, 50 kilometers away from Budapest, the capital of Hungary, in the Kiskunsagi National Park. Migrating and breeding birds make their home among the cattle, grazing the pasta all year round. The Hungarian grey cattle are kept in a nomadic way on the Szomor farm. The area is free of chemicals or artificial fertilizers. Dezso Szomor, the owner of the stock. Régen itt különböző őshonos állatokat tartottak, elsősorban magyar szürke marhát. Ez a fajta egyes állítások szerint a magyarokkal jött be Ázsiából, mások szerint itt alakult ki a Kárpát-medencébe. Ezen kívül van a vízi bivaj, ami leírások szerint 1500 éve a Kárpát-medencében már megtalálható. Ezután a rackajú bizonyíthatóan még Ázsiából jött, több mint 1000 évvel ezelőtt. Igaz, hogy voltak nagyon kritikus időszakok. Például a szürke marhánál is tudunk róla, hogy 160 volt a teljes állomány, majdnem kipusztult. A vízi bivajnál még ettől is sokkal kisebb, 40-50 darabig visszament az állomány. It was a real breakthrough when we recognized that these animals are not appropriate for intensive farming. But the native flora and fauna needs large grazing animals. To this end, native domestic species are kept here that are adapted to harsh weather conditions and the nomadic lifestyle. It is true that they grow slowly and give relatively little meat, thus making them less profitable. But the meat is much more savory than other modern breeds. Tehát erős lábszerkezete van ennek a fajtának, ez alkalmassá teszi arra, hogy nagy területeket bejárjon, amikor alig van takarmány a földön, és így tudja táplálni a borjait. Betegségekkel szemben is nagyon ellenálló. Within the protected area of the national park, ancient landscapes known as the Great Pasta Plains dominate. For over 1,000 years, the grey cattle had co-evolved with the pasta's vast wilderness of marshes, grasslands and wildlife. Because of this, they play a key role for upkeeping the diversity and health of the Pasta Plains ecosystem. By raising the grey cattle as they had evolved to live and graze on a wide variety of native grasses, herbs and wildflowers, their meat retains its rich nutritional density and original beef flavour. Hobbiként kezdtem el foglalkozni ezekkel az állatokkal. Már a 70-es években vásároltam szürke marhát, Mangalica sertést, később racka, juhot és bivajt is. Jelen pillanatban 2700 szürke marhánk van és 600 bivajunk. The Mangalica pig is native to Hungary. It gained its present form 150 years ago. It resembles the wild boar
and its meat contains a high amount of unsaturated fatty acids, which are typical of wild animals. These fatty acids are beneficial for the consumer. 100 to 1500 years ago, fat was more expensive than meat, making the Mangalica a very popular breed. The breeding stock dropped to 200 individuals by the beginning of the 1990s. Dezso Szomor bought 60 of the remaining sows. Azt kérdezte tőlem mindenki, mit akarok ezzel a zsírpacnival. Egyáltalán nem tudtunk eladni belőlük. Akkor jöttek a spanyolok, akkor jelentek meg, és azok fölismerték, hogy az ízanyagok a zsírtartalommal összefüggésben vannak, és nagyon jónak találták a magyar mangalicát. A mangalicának ez volt a szerencséje. A mangalica húsa nagyon kevés, a csontos hús 30%, a hús 15-20% körül van, de nagyon jó ízű. Sokkal finomabb rostó, mint a többi sertésé, és ízanyagokban is sokkal jobb. A zsír is nagyon jó. Főzésre például sokkal jobb, mint az olajok, margarinról nem is beszélve. The Hungarian grey cattle is very different from the modern breeds. Just like deer, it grows as much muscle as it needs for its movements. The beef is thus much more like that of wild animals. Its fibers and structure is not like that of domestic animals. A húsa nagyon egészséges ezeknek az állatoknak, szervmaradványoktól mentes, miután gyógynövényeket fogyasztanak itt ezeken a legelőkön, ez érződik a húsa ízén is, minőségén is, ízanyagokban is nagyon gazdag. Even the liver. These animals have such a diversity of minerals, trace elements and vitamins that cannot be found in any other kind of meat. For this reason, grey cattle liver products are recommended for children too. A ragykajú egészen biztos, hogy a magyarokkal jött Ázsiából, az elmúlt több mint 1000 év alatt nem változott semmi. Elég gyors mozgású állat. A teste nem nagy, és a húsa nagyon finom, de kevés. Szintén nagyon lassan nő, ezért a gazdasági mutatói nagyon rosszak, nem olyan húsos, viszont nagyon jó ízű. A megjelenése is nagyon különleges. Az indiai antilop szarvához hasonlóan csavart szarva van, és az állat is valahol a vadhoz egészen közel áll. Ezek az állatok nagyon szépek, én ezeket nagyon hasznosnak gondolom, nem abban az értelemben, hogy most a piacon, hanem úgy, hogy ezeknek olyan eszmei értékük van, ami pénzben nem is nagyon fejezhető ki, és én elkötelezett vagyok abba, hogy ezeket az állatokat nem szabad hagyni kipusztulni. Elkötelezett vagyok ezeknek a fajtáknak a védelmébe, mert úgy gondolom, hogy a későbbiek folyamán még igen nagy szükség lehet ráink, a gyerekeinknek, az unokáinknak.